Szia Muno, én azt a filmet neked csináltam, olyan, mint hogyha egy kicsit ott lennénk, aztán tudnánk őszintén beszélgetni. Tudom, hogy nem vagyok ott, de léci, higgyel el mindent, amit mondok, már tényleg igazak. Na, jó szórakozást hozzá. Fény vagyok, szeretet vagyok. Fény vagyok, szeretet vagyok. Megtisztít a tiszta fény. Figyelj Munóka, csak vicceltem előbb az, meg minden, csak meg akartalak nevettetni. Nem is olyan egyszerű így beszélni a kamerába, de megpróbálom, de azért nem úgy, mint a Matyi, hanem hogy legyen egy kis tartalma is neki. Azért csináltam neked ezt, hát ha így úgymond személyesen. Hát tudom neked mondani, mert így nagyon nehéz leírni, tudom, hogy nem hiszed el. Okod is van rá, hogy nem hiszel nekem. Szeretném, hogy tudd, hogy tényleg megváltoztam, és tényleg bármit megadnék, hogy az életemben ezt az egy dolgot, hogyha utólag is helyre tudjam hozni. És tudom, hogy nagyon-nagyon boldoggá tudnálak tenni téged. Azért is csináltam ezt a videót, mert szeretném, hogyha a tettek beszélnének, mert én csináltam neked azt a filmet, azzal nem értem el semmit, tudom, meg nem is az volt a célom. Írtam neked annyit, de azt se hiszed el. Sorba álltam a Curtis könyvéről, hogy tudd, hogy a te boldogságod számomra a legfontosabb. Nem sült el valami jól, meg is értelek. Tudom, hogy elkapkodott volt ez az utazás, de már kapcsolatunk alatt azt akartam, mert tudtam, hogy ez az álmod, ez az álmunk, és csak valóra akartam váltani neked, és azért is fizettem be utána, hogy láss, hogy azért a pénz, amiért én megdolgozok, azt nem hülyeségekre költöm, hanem hogy be tudjam neked bizonyítani, hogy a kapcsolatunk mindennél fontosabb, érted? Mindennél. És te vagy nekem a legfontosabb, és te voltál a legszebb, a legjobb, mindenben nekem Munó cica. De tényleg. És sajnálom, hogy csak utólag jöttem rá, de hidd el nekem, hogy ez az utóbbi egy hónap, ez annyira fájdalmas, annyira megölt bennem minden rosszat, és annyira elpekedek irántad, és kérlek szépen, hogy még ne csináld ezt, jó? Mert ott az örökre jel, látod? És Munó, én ezt még helyre tudnám benned hozni, és én azért fogok élni, hogy begyógyítsam az összes sebedet, amit okoztam neked. Nekem annyira lelkiismeret furdalásom van, és én annyira veled akarok lenni, csak én barom voltam egy ökör, egy faszfej, mindig ebbe az életbe, hogy mindenre utólag jöttem rá. És a többi az nem érdekel, amit elrontottam az életemben, mert kb. Elrontottam eddig mindent. De ezt nem szabad megengedned, hogy ezt elrontsam, mert végre olyan párok tudnék lenni, amiről mindig álmodtál, és erre fogom hozni az érzelmeket is. Jó kicsi. Muno. Szia Muno, írtam neked egy verset, és nagyon szeretném, ha ezt meghallgatnád, és teljes szívből írtam neked. Nincsen szó arra, hogy hogy szeretlek téged. Nincsen szó arra, hogy szeretlek téged. Nélküled fájdalom, nem élet az élet. Egy vaksi, buta, kopasz voltam, tudom az egészet, én jól eltoltam. Nem figyeltem rád, hogy mire van szükséged, de egymásnak fogadtunk, Munó, örök hűséget. Hidd el, te vagy az álomnő nekem, az igazi kincsem, te vagy a boldogságom, nekem másom nincsen. Kérlek, bocsáss meg, hogy későn érek, de változom, hidd el, minden bántást, kiabálást percről percre átkozom. Gyűlölöm magamat, hogy menekülsz előlem, tudod, a sok rossz hozta ki ezt belőlem. De már tudom, milyen fájdalom a hiányod, ennél rosszabb nincsen, már tudom, hogy éljek, hogy viselkedjek, hogy velem maradj kincsem. Annyi szeretet, odafigyelés, nyugalom, amit adnék, amit nem adtam meg neked soha, nem adtam meg régen, kérlek, hadd adjam neked, kérlek, ne mondd, hogy vége. Nem lehet így vége, nem mehetek jobbra, te meg balra, most értem meg rá, hogy boldoggá tegyelek, most értem meg a kapcsolatunkra arra. A 2 év hibáit kisírtam, elégettem magamban, az, hogy nem vagy én többé, nem akarom magamnak.
Hinned kell nekem, mert szenvedek és megtanultam nagyon. A múltbeli Dávidot én örökre megöltem. Hagyom. Félrement minden, nagyon rosszul alakultak az évek. Te a legjobb lettél, nekem elfedték szemem az emlékek. De az, hogy elhagytál, szétvitte a lelkem, és rájöttem végre, hogy kell egy kapcsolatba élni, többé nem úgy, mint régen. Nem tudnék már úgy viselkedni veled, csak szeretni, törődni, nyugalmat és teret adni neked. Csak szeretném megmutatni, hogy tudnál még szeretni, énekelni, összebújni, jó-jó sokat nevetni. Teher voltam, tudom, de hadd legyek a társad, hidd el bennem már minden másabb. Szeretném, ha tudnád, én vagyok az igazi neked, aki mindig vagány, vidám és kedves volna veled. Már képes vagyok rá, mert tönkretett a szakítás. Megbecsüllek örökké, Uno, ez nem vakítás. Nem voltál mindig boldog, pedig én mindig azt akartam, de tudod, én féltem is, hogy ezt egyszer majd megunod. De ez vezetett ahhoz, hogy megváltozzon minden, hogy belássak mindent, a szívembe vagy, és akarom, hogy én is ott legyek a tiédbe örökké. Itt bent. Szeretlek, és nem akarok elveszíteni, Muno. Már olyan vagyok, hogy már megérdemellek téged. Nagyon-nagyon szeretlek, kicsim. És borzalmas volt, de hidd el, megváltoztam. Csak a te boldogságod. Ez a legfontosabb nekem. Imádlak, Muno. Imádlak, és egy barom voltam. Kérlek, bocsáss meg nekem. Szia! Figyelj, Muno, azt szeretném még mondani neked, hogy nagyon nem vagyok büszke rá, de eddig mindig, amikor megbocsátottál, meg ultimátumot adtál nekem, akkor soha nem változtam meg, te is tudod, és én is tudom. És én ekkora barom voltam világéletemben, de ezt most nagyon-nagyon megváltoztam, megszenvedtem ezt az 1 hónapot, tényleg meghalt bennem minden rossz, és nagyon szeretnélek megkérni, kicsim, hogy kérlek, ne tegyél ennek a végére pontot, mert esküszöm neked, hogy olyan szinten megbecsülnélek, és minden tapasztalatot levontam a 2 évből. És írtad, de ez nem így van, mert nekem eddig is te voltál a legszebb és a legjobb. És imádlak, tudod? Nagyon-nagyon szeretlek téged. Szia! Te figyelj, Muci, tuti, hogy felmerült benned, hogy miért beszélek az egész videóban ilyen furcsán. Azért, mert kijött egy akkora herpes pont mára, amire ezt terveztem neked, hogy akkor elmondok neked mindent őszintén így szemtől szembe. Akkora, mint Debrecenben, és nagyon nagy fájdalmaim vannak, szóval, ha félreáll a szám, akkor az azért van. Ezt szerettem volna csak, hogy tudd, hogy nem kaptam stroke-ot, vagy semmi ám. Muno, én nagyon imádlak téged teljes egészében úgy, ahogy vagy, és amilyen ember vagy, és kérlek hidd el, hogy ez alatt az 1 hónap alatt teljesen 360 fokos fordulatot vettem, attól a tudattól, hogy én elveszítelek téged. Ezeket tanultam meg, Muci. És most először vagyok biztos magamba, és nem akarok neked rosszat, csak is azért kérlek, hogy béküljünk ki, mert most először vagyok életemben biztos abban, hogy megváltoztam, és felismertem a hibáim. Soha többé nem kiabálok veled, soha. Soha többé nem idegbetegeskedek, soha, mert nem éri meg. Soha többé nem féltékenykedek, nem éri meg, hogy elveszítselek. Muno, én soha többé nem agyalok be semmit. Elfogadom, hogy vannak fiú barátaid, és hogy beszélsz velük. Esküszöm, tényleg. A legfontosabb az, hogy olyan nyugalmat adok neked örökké, amilyet ott Réfülöpön, amikor jöttünk hazafele a vonaton, mondtál, hogy ilyen nyugalmat még nem adott neked senki. Akkor még nem is történtek velünk rossz dolgok, és ezek miatt én azt a nyugalmat nem tudtam megadni, mert teljesen kifordultam önmagamból, de én megígérem neked, és itt a bizonyíték, ez a felvétel, és ha nem adom meg, bármikor hagyjál, csak most ne kérlek. Nem piázok, csak amikor te is. Szóval nagyon ritkán. Nem cigizek zuhanyzás után, de hogyha akarod, akkor egyáltalán nem cigizek. Soha nem hagylak egyedül, soha. Ez a legnagyobb tanulság, mert
Nekem olyan lelkiismert furdalásom van, hogy bármikor is egyedül hagytalak téged. Nincs az a veszekedés, aminél én megemelném a hangomat. Ezt is megígérem neked, kicsim. Mindig figyelmes leszek, és mindig megleplek téged valamivel, mint egy igazi királylányt, Muno, mert te vagy az én kis királylányom. Ha egyszer eljutunk odáig, és hogyha hagyod majd nekem, és újra szerelmes leszel, akkor te kezeled az összes pénzt, mert be kell ismernem magamnak, hogy sokkal jobban értesz hozzá. Mindig csinálunk valami programot. És figyelj, Muno, mindig, de mindig nevetni fogunk, és soha többé nem csinálok neked idegeskedést, mert nem éri meg az, hogy én téged elveszítselek, nagyon szeretlek téged. Azt is megígérem, figyelj, hogy soha többé nem mászok rád, csak akkor szexelünk, amikor te kezdeményezel. Mindig mindent meg fogok beszélni veled. Nagyon fontos, hogy az igazi Rigó Dávid nem lelkizik. Elmondja a véleményét normál hangnemben, de én soha többet nem fogok lelkizni. És a legfontosabb az, hogy örökké szeretni foglak téged, és amit eddig is betartottam, és örök életemben be fogok tartani, kicsim, hogy soha az életben nem foglak megcsalni téged. Se gondolatba, se szóba, se cselekedettel, semmivel. Soha többé nem hozom fel a múltadat, és soha többé nem kérkedek semmivel, ami neked esetleg kellemetlenül vagy rosszul esne. Én ezt megtanultam a fájdalmak között, és én ezt megígérem neked. És azt is megígérem neked, kicsim, hogyha majd akarod, akkor elviszlek oda, ahova mindig mondtad, hogy vigyelek el, és az volt a legnagyobb álmunk, Görögországba, Korfu szigetére, egy luxus szállás, ahol medence is van, meg pálmafák, meg minden, és elfelejtünk minden rosszat, ami történt, és addig meg én bebizonyítom neked, hogy én tényleg megváltoztam, és el fogod majd hinni, amikor meglátod, kicsim, és tényleg az az egy célom van, hogy boldoggá tegyelek. Aztán, kicsim, azt is megfogadom, mert tudom, hogy arra vágysz most már, hogy egy biztos pont legyek az életedbe, aki nyugalmat ad, nyugalomba tudjál lenni, elmondhassál nekem mindent, én is elmondhassak neked mindent veszekedés és féltékenykedés nélkül. Ezt szeretnék lenni, és úgy érzem, képes vagyok rá 100%-ig biztos, Muno. Szeretnék mindig vigyázni rád, mert tudom, hogy az is fontos neked, mert szilveszterkor azt kérted. Emlékszel, amikor ott elkezdtünk, Muci? A tűzi játéknál azt is együtt éltük meg, annyi mindent először. Muno, kérlek, ne vess véget a szerelmünknek, ennek a kapcsolatnak, mert én miattam volt rossz, ezt be kell ismernem, az egész 2 év én miattam volt rossz, és nem miattad. Ebbe teljesen igazad van, de én most megváltoztam, és most kezdődik az igazi happy, most kezdődik az igazi boldogság, most kezdődik az igazi nyugalom. Hinned kell nekem, Muci, és ez az én álmom, és nagyon remélem, hogy a lelked mélyén te is abban reménykedtél, és látod, mindent megteszek azért, hogy egy ilyen piciri, pincuri, tyúkfasznyi esélyt adj már nekem, légy szíves, Muno. Azt szeretném mondani neked, hogy azért tudtam megváltozni, érted, és azért harcolok a végsőkig, érted, Mucikám, mert megvan az oka annak, hogy szeretlek. Azért szeretlek, mert te vagy a legszebb arcú, a legeslegszebb, te vagy a legszebb hajú, te vagy a legszebb mosolyú. A te szád, Muno, a legeslegfinomabb a világon, és az a jó kis telt szád, imádom nagyon. Neked van a legszebb, nézd, ez a részed itt, az egész világon, 100%-ig biztos. Imádom azt is, hogy a pillangos tetkót díszeleg a hátadon, mindig a Mikepércsi randinkat juttatja az eszedbe. Imádom a gyönyörű kis pocidat, amikor evés után mindig felhúzod, és akkor mondod nekem, hogy simogassam meg. Imádom a csodaszép masniaidat, imádom a kis aranyos lábújadat, Muci, amikor mindig oda átdugod én hozzám, és akkor mondjuk, hogy kontakt, azt is nagyon imádom. Aztán nagyon szeretem a kis finom puncidat. Biztos vagyok benne, hogy a tiéd a legszebb és a legfinomabb az egész világon. Úgy imádom a cuki kis füleidet puszígatni, meg belesúgni ezt-azt neked.
Elolvadok attól, ahogy alszol, Muci, és imádom az benned, hogy olyan jó lelkű vagy, hogy mindig imádkozol, és imádom az benned, amikor énekelünk, meg hülyéskedünk, hogy ilyen dili kis partner vagy nekem. Imádom azt, hogy olyan házias vagy, bolondulok érted, amikor főzöl, meg amit főzöl. Én már csak azt tudom megenni, Munó. Nekem már csak a te főztöd az, ami a függőséget okozta. Nekem nem esik jó semmi más, még éttermi kölyös, esküszöm neked. Imádom veled a szexet. Imádok veled shoppingolni, hát azt nagyon-nagyon szeretek, kicsim, olyan jókat tudsz nekem is mindig választani. Imádom azt, hogy jó szívű vagy, szerelmes vagyok a lelkedbe, szerelmes vagyok a személyiségedbe, őszintén mondom. Szerelmes vagyok abba benned, hogy te is bármit meg tudnál tenni azért, akit szeretsz, vagy a családodért. Imádom benned azt, hogy meg tudsz nevettetni. Imádom veled azt is, hogy utazgatni, beszélgetni, imádom a dilieidet, a kis szokásaidat, a mondásaidat, hogy azt mondod, uram, api, szabad ezt, szabad azt, imádom a személyiségedet. Szerelmes vagyok abban, amikor mosolyogva ébredsz, aztán egy hümmögsz, és akkor mondod, hogy bácsi, elmegyek pisilni. Imádom benned, hogy mindig azt akarod, hogy ugyanúgy legyünk csinosak, hogy összeöltözzünk. Imádlak, Munó, úgy, ahogy vagy. Te vagy a legjobb dolog a világon. És én akkor egy barom voltam. Kérlek, ne haragudj rám. Figyelj, Munó, még annyit szeretnék mondani neked, hogy azt már én nagyon jól tudom, hogy kell, hogy viselkedjek, hogy kell, hogy éljek. És megváltoztam, és begyakoroltam minden hibámat, elsöpörtem magamból, kiöltem magamból, esküszöm. Szeretnéd, hogy ne cigizzek, én nem cigizek, esküszöm, csak én bármivel bebizonyítom azt neked, hogy érdemes vagyok arra, hogy meg tudlak becsülni, és hogy újra az apid legyek, és hogy az legyek, aki vigyáz a kis lelkedre, aki vigyáz rád, mert mindennél jobban szeretnék rád vigyázni. Kérlek, kicsim, hogy bocsáss meg nekem. Kérlek. Szia, kedves Niki! Légy szíves, bocsáss meg a Dávidnak. Dávid nagyon-nagyon szeret téged. Úgy szeretlek, kicsim, mint az emberek a sót. És én tudom, hogy keserű volt velem az élet. De most akkor hadd legyek, légy a kis cukrod, jó? Na jó, ez szar volt, most találtam ki, de ugye érted a lényeget. Remélem, hogy hiszel neked, Munó, mert hinned kell nekem, mert én nem tudok nélküled élni. És hidd el, hogy jobbá akarom tenni az életed. Nem pedig nehezebbé, ahogy eddig. Nagyon szeretlek. És kérlek, érts meg. Szeretlek, na.